Mikszáth Kálmán, a bágyi csoda. Török tűne hangján. Kicsi a bágyi patak. A keskenyebbé vált ezüst szalag széles homokrámát kapott. És a csillogó homoknak is, melyet a népregék tündéreinek pici lábai taposnak, sehol véget nem érő füzesek a kerete. A bágyi malomban nem tudnak őrülni. Tele van zsákkal az udvar, s türelmetlen férfiak, asszonyok gózomból, csoltóról ülik a bágy partját a malom környékén, és a vizet várják. Ha nem jön, tesznek róla. Kocsipál Gyuri, a Molnár legény, már Szent Mihály lovát is ellopta a majornoki temetőből, lévén annak az elégetése csalhatatlan módja a záporesők kierőszakolásának az égi hatalmasságoktól. Legyen is foganatja, mert a zsilipek le vannak ugyan eresztve, s minden éjszakára gyűjt is annyi vizet a gát, hogy a kereket megmozgassa egy-két óráig, de mi az ennyi életnek? Kieszi a penész az utolsó zsákot, mire sor kerül rá. Mindenki bosszankodik, csak a Molnárné, a gyönyörű vér Klára jár kell mosolyogva az őrlők között, pedig neki van a legnagyobb kárára az idei szárazság. Ha így megy, elpusztul a bágyi Molnár. Kivált, ha sokáig odamarad a katonaságnál, mert hiába, nagy az árenda is. De meg, csak asszony az asszony, ha aranypaszománnyal övezi is derekát. Hanem ezt a véleményt nem hagyja szó nélkül Pillér Mihályné gózomból. Asszonya válogatja bizaszt. Igaz-e, Tímár Zsófi? Ám bátor a Molnár néért magam se teszem kezemet a tűzbe, mert a veres haj. Hely, az a veres haj. Igaz-e, Zsófi lelkem? Nem igaz, Zsuzsi néni. Jó asszony az, ha szép is. Látod is te a fekete kendőd alul? Itt voltam, mikor férje elment, hogy megsiratta, százszor megölelte. Minden okos asszony úgy viseli a viganóját, húgom, hogy a színes oldala van kívül. Ej, no! Hát, csak érzékenyen búcsúztak. A Molnár azt kérdezte Klára asszonytól. Hű maradsz-e hozzám? Vér Klára így szólott. Előbb folyik fölfelé a bágyi patak, mint sem az én szívem tőled elfordul. A bágy fölfelé? Kacagott fel Pillérné gúnyosan. Ehhez tartsd magad, Géi János! A többiek is nevettek. Na, hiszen az kellene még, hogy az a kevés víz is visszaforduljon. Jámbor bágyi patak még lefelé, és csak immelámmal folyik. Ma holnap neki gyürkőzik a homok, s megissza az egészet egy kortyra. Mindenik jót mulatott a patakon. És a Molnárné fogadásán csak Géi János nem. Elpirult a Pillérné szavára, mélyen a szemére húzta a kalapot, de mégsem olyan mélyen, hogy el ne láthasson alóla a sövényig, ahol a Molnárné ruhákat terítget a karóra száradni. A napfény kiöltött nyelvecskéi végig táncoltak a sövényen, s ahol megnyalják a nedves vásznat, fehérebbé válik. A Géi János szeme is arra vett sugarakat, s a Vér Klára arca pirosodik tőlük. Észreveszik, hogyne, az őrlő asszonyok az odanézést is, a visszanézést is. Szóba rakják, hogyne, s amit nyelvük érint, nyomban feketébb lesz. De Nini, mintha ők beszélték volna hirtelen össze, az a sötét felhőt egyszerre elborítja nyugodt felül az egész égboltot. No, emberek, gózoniak, majornokiak, mozogni fog itt a garat estére. Kisuzsonna táján olyan záporeső kerekedett, hogy még a barázdák is patakká dagadtak. De hiszen mégse bolond ember Kocsipál Gyuri, hogy elégette Szent Mihály lovát. Három nap, három éjjel járt a malom. Megfogyott az őrölni való, meg az őrlő. Harmadnap este felé nem maradt más, csak Géhi János 10 zsák búzája.
Talán szándékosan hagyta utolsónak a menyecske, hogy ő maradjon a legtovább. De hát, ha csak én cselkedik vele. Hát, ha az akácfa virága a kacsintása. Mindenkire hullatja, de olyan magasan nyílik, hogy nem lehet ágat szakítani róla. Alig várta, hogy kijöjjön a szép Molnárné. Hallod-e, Vérklári? Magunkban maradtunk. Jól tetted, amiért utolsónak hagytál. Nem én hagytalak. Öregeki az elsőség a malomban, felelte Vérklári sértődve, s hátat fordított Jánosnak. A köpcös zömöklegény eléje állott, s szép nagy szemei mámoros fényben égtek. Ne menj be, azt akarom mondani, 4 napja vagyok itt már szekérrel, elfogyott a takarmányom, éhesek a lovaim, adj egy kötek sarjút a padlásról. Akár 2. Én pedig már 2 éve vagyok szomjas, 1 csókotra, suttogá, s szemei bámészan tapadtak arra a liliomderékra, mely megtörni látszott ettől az 1 szótól. Hagyj 1 csókot, Klára. 1 felet se, Géj János, ha te szeretőd voltam valaha, de csókot mégsem adtam. Most másnak a felesége vagyok. Felszakadt a sóhajtás a Géj János melléből. Verje meg hát az Isten azt a csillogó veres hajadat, mely a nyugalmamat megint elsöpörte. Befutott az asszony, még az ajtót is magára zárta. Nem is jött ki többet, csak az ablakról törölgette le egyszer belülről az őszi könnyezést. János ott is megpillantotta. Hely, majszterné asszony, mikor lesz már liszté az én búzám? Kérdé folytott gúnnyal az ablakhoz lépve. Nem lesz az csak derce, vágta vissza csintalan mosolyjal a Molnárné. Vagy igaz? Hisz te a zsákjaidat érted. Éppen mostan őrlik, a fele már megvan. Ajkaiba harapott Géj János, s zavartan hebegte. Hát a másik fele? 1-2 óra alatt az is meg lesz, s mehetsz Isten hírével. Hanem addig legalább eresz be magadhoz a melegre. Otthon felejtettem a ködmönömet. Fázom. Klári megsajnálta, oly szomorú, panaszos hangon kéri. Aztán igazán hideg lehet ott künn, hiszen ő is fázik. Reszket az ablaknál, mikor azt feleli. No, gyere be hát, ha szépen viseled magad. Bement Géj János, és akárki sem menne többé soha. De takaros asszony, de mindene módos, járása, nézése, szava, mosolygása. Csak meg ne őrölnék hamar azt a búzát. Gondolt valamit, s kihosont a Molnár legényhez. Rátalált a sötétben a füttyéről, a gádorhoz volt támaszkodva. Te, Kocsipál Gyuri, tied lesz a furiám, ha megáll a malomkő is, meg nem mozdul reggelig. De mikor annyi vízünk van? Mondd az asszonynak, hogy nem elegendő, hogy gyűjteni kell, s erezd le a zsilipeket. A pörgettyű meg a pitlezaja elnyelte folytott hangját, de Kocsipál Gyuri mégis megértette. Csak hogy akkor átcsap a gáton? Ne törődj te azzal, neked adom még a sejemvarratú dohányzacskómat is. Szurkálóval, acélostul? Mindenestül. Mikor leeresztette a zsilipeket, Gyuri megállt, várakozott. Hát, ha figyelmesé teszi a Molnárnét a kerék megállítása, s kijön, megindítatja. Senki sem jött sokáig. Egyszerre a gyertyavilág is elaludt bent a szobában, és a nagy némaságban csak, mintha messze, nagyon messze csikordult volna egyet egy kulcs a zárban.
Gyuri vigyorogva húzta szét nagy száját. Kivicsorított apró fogai, amint bozontos fejét megrázta, úgy néztek ki, mintha valami fehér lepke vergődnék a fekete éjben. Nagyon meggyűlt a víz éjjel táján a malomgátnál, s amint a két sziklás hegyoldal között megtorlódott, megduszott. De mert nem áradhatott ki. Zúva csapkodta egy darabig a gátat, majd a partokat, hanem aztán meggondolta magát. Szép csendesen visszafordult. A hold most bukkan ki, s végighúzza ezüstös fényes haját a bágyi patak tükrén. A szél fölsüvít bámulatában, felülről fúj. Simogatni akarta a vizet, s íme fölborzolta. A füzesek, a sás, a mogyorófa bokrok reszketve hagyják le fejeiket, s gúnyosan suttogják. Fölfelé folyik a bágyi patak.